Hát szép jó napot kívánok mindenkinek, sziasztok! Ma nálam január 16, reggel 10 óra, éppen kapucsinózok, de már megreggeliztem reggel korán, mutatom a reggelimet. Egy vajas croissant volt, amiben raktam igazából szalámit és uborka salátát, ilyen reggel üveges uborka salátát, azért ezt, mert amúgy nagyon-nagyon üres a hűtő. Párommal szabadságon van, várunk egy nagyobb IKEA-s rendelést, az fogja szerelni, illetve csinálja a szobát, hogy beférjen. És akkor én arra gondoltam, hogy akkor nem lesz most ilyen mencsvár, meg ilyesmi, de a leves igen. Szóval van lencsaleves, fagyasztóból, csináltam rizibizi, és így, hogy itthon van párom, akkor vettem ki húst a fagyasztóból, úgyhogy 6 ilyen csirkecombot megsütök. Az lesz, valószínű estére is marad belőle a gyerekeknek, úgyhogy ezzel kezdetét veszi, amiket ettem. Második része, ha van kedvetek, akkor tartsatok velem. Szóval akkor az első ebédünk a fagyasztóból elővett lencseleves ebben a részben, és másodiknak sült csirkecombok voltak rizibizivel és ilyen intes páros uborka salátával. A gyerekek este még ettek csirkecombot, ugye direkt úgy csináltam, hogy maradjon nekik, én pedig egy ilyen tortillát, egy magvas mustárral kentem meg, raktam bele sörsonkát, sajtot és zöldségeket. Jó reggelt, sziasztok! Ma január 17 van, és nagyjából egy fél óra múlva indulok 2 helyre. Az egyikhez 9-re van időpontom, szempilla. 2,5 órát fogok ott tölteni, úgyhogy gyorsan bekapós reggeli, egy ilyen kis madárlátta kifli, sonkával, ketchuppal. Nincs benne zöldség, mert nincs itthon csak paradicsom, azt meg most nem akarok vágni, úgyhogy ma még boltba is kéne menni, mert semmilyen zöldség, se saláta, semmi nincs itthon. Aztán mivel, hogy még utána megyek körmöshöz, nagyjából 1:30 körül fogok végezni, azért úgy gondoltam, hogy hát addig biztos, hogy megéhezek, úgyhogy vettem reggel itt a Coopba Fornetti sajtos gliszinit, 5 darab van benne, 490 forint, és a kedvenc új innivalómat, ez az Apenta Plus alma kivízű, és imádom ezeket az apentás innivalókat, nincsen benne cukor, úgyhogy ezt fogok ma enni. Egyébként tegnapról még maradt 1 darab sült csirkecomb és rizibizi, szóval lesz ebédem, ha hazajövök, de nem tudom, mikor érek haza, és az is lehet, hogy nem eszek belőle. A gyerekek tegnap azt vacsoráztak, de nem ették meg az összes, úgyhogy ennyi, majd jövök vissza, szerintem már csak este. Lányokkal 3-an ettünk egy ilyen calzone pizzát, ami kukoricás volt. Szóval 2 szelet pizzát ettem, 3:45 van. Reggel 8:30-kor indultam itthonról, kész vannak a körmeim is, most iszok egy kávét, vacsi nem tudom mi lesz, párom elmegy ma a Lidlbe, bevásárol, úgyhogy jövök majd vissza az esti vacsival. Délután megettem a kis grissziniket, este hoztunk giroszokat, és amellé is fogyasztottam még 1 darabot. Ez pedig már itt a reggelim, egy kis madárlátta perec az iskolából, egy kis sajt, paprika, uborka és májkrém. Ezen a napon ebédre vendégségben voltunk, ahol paradicsomleves volt betűtésztával, a második pedig 2 darab 2 személyes tál, ahogy szoktuk, nagyon-nagyon sok minden volt rajta, az egyik egy klasszikus hajdúsági, a másik pedig egy ilyen vidék ízei tál, úgyhogy rengeteg minden volt rajta. Láthatjátok, hogy én ettem egy ilyen kis tányérral, mindenből egy nagyon kicsit vágtam, és utána még repetáztam, nagyon-nagyon-nagyon finom volt, ahogy láthatjátok, még szedtem utána, úgyhogy itt pedig a torta, ez egy epres vaníliás, igen, epres vaníliás torta volt, isteni finom volt a torta is, születésnapot is tartottunk, illetve névnapot is. Boldog születésnapot kívánjuk, hogy legyen még sok ilyen szép napot, boldog szülinapot, boldog szülinapot. Vacsira a tálból fogunk enni, amit küldtek, majd mindjárt mutatom is, látjátok, ennyit küldtek, és még nekik is maradt bőven, és másnap reggelre pedig egy madárlátta cukros brióst fogok fogyasztani, ami az iskolából jött haza, sonkával, sajttal,
és paprikával viszonylag elég korán reggeliztem, és ittam mellé egy ilyen Apenta kollagénes innivalót. Ebédre nem kellett főznöm, mivel maradt még ugye, amiből küldtek. Akkor még mindig a tálat ettétek? Igen, azt tettük, nézd, csak mutatom. Szóval itt van még a maradék. A tálból, ugye a paradicsomleves után még volt még mindig a tálas kajából, ez pedig az estém, egy kis halacska, egy kis pirított ilyen egészséges kenyér, sok zöldséggel. Jó reggelt, sziasztok! Ma hétfő van. Január 20, semmilyen kaja nem maradt tegnapról. Tegnap játszóházban voltunk, azelőtt vendégségben. Ugye tegnap délre már elfogyott a vendégséges kaja, mert ugye előző nap vacsorára is ettünk belőle. Vivike ma itthon van, most 2 napig itthon lesz, mert egy picit köhög. Neki egyébként naturjoghurt pogácsa, tea, nekem magvaskenyér, megpirítva, margarin, szalámi, uborka, nem tudom mi lesz az ebéd, de valamit főzni kell, úgyhogy majd jövök vissza. Ezen a napon volt egy határidős munkám, úgyhogy legelőször is ebbe a videóba vettem föl ételeket, amit már láthattatok a Blendigó Turmixbe, ezt a 4 ételt készítettem reggel, utána beleálltam egy másik videó forgatásába, ez a miket mentettem be, úgyhogy ott készült el az ebédem, majd a gyerekeknek a vacsorája és a kifli, úgyhogy ezen a napon reggel 9-től délután 4-ig a konyhában voltam, ja, még készült ilyen is, ezt tettem vacsira grillezett sajt zöldségekkel és naturjoghurttal. Másnap reggelire, amit én készítettem, vajas kiflit fogyasztottam naturjoghurttal, még másnap is jó kis puha volt, jó kis tömény, mármint hogy volt benne anyag, rendesen jó sok vaj, úgyhogy nagyon finom volt. Ebédre pedig paprikás krumplit fogok készíteni, mivel itthon van Vivike. Ja, tegnap egyébként külön főztem neki, akkor mákos tésztát evett baraclekvárral, azt nem videóztam le. Ma paprikás krumpli lesz virslivel, és mind a ketten ezt fogjuk ebédelni. Nem sok uborka volt itthon, majdnem egy fél kígyó uborka, úgyhogy azt megcsináltam még mellé uborka salátának. Vacsorára megint tonhalat ettem, pirítóssal, salátával, hagymával és egy kis paradicsommal. Sziasztok, és üdvözlök mindenkit a Magyar Kultúra napján. Akkor vajon kitaláljátok-e, hogy hanyadika van, és szerda van, ami azt jelenti, hogy tök üres a hűtő, és minden. Tegnap előtt felvettem egy miket mentettem részt, de aztán úgy döntöttem, hogy még ma sem megyek a boltba, mert még mindig tudok menteni, de abba a videóban már sajnos nem fér bele, mert most van olyan állapotban megint, hogy van bontott virsli, van kelbimbó, van egy darab krumpli, úgyhogy jöhettek a megoldások, amit már nem fogok belevágni abba a videóba, tehát lehetne ilyen kelbimbós krumpli összesütve virslivel, de nem az lesz, lehetne főzelék, és itt meg is állok, és el is mondom, hogy igen, kelbimbó főzelék lesz, ami hasonlít a frankfurtira, de lehetett volna leves is, kelbimbó főzelék lesz, szerintem virsli pörköltem, mert valami szaftos kis paprikás hagymás cuccra vágyom. Amúgy vettem ki májat is, utolsó mencsvár máj, illetve utolsó csirkeszáj, vagy 5-6 darab, ezeket ma mind elkészítem, és holnap telirakom a fagyasztót és a hűtőt. Nagyon finomak lettek a kis kifléim, a vajas kifli, abból van még egy kis csopfat rész, az a reggelim, és jövök vissza majd az ebéddel. Sziasztok, itt vagyok az ebéddel, elkészült, de nem főzelék lett belőle, mert annyira kevés volt az alapanyag, úgyhogy egy tartalmasabb leves lett. Ez most nem is ilyen kis 2 deci, 3 deci, hanem inkább 4 deci. Kelbimbó, egy kis darab krumpli, egy fél virsli, rántással, paprikás rántással, fokhagymával, köménnyel, és egy kis leves kockával felfőzve. Ez az ebéd, a leves, és jövök vissza a másodikkal. Na, jöttem a másodikkal, van még itt a Weilingban rizs, de nekem ennyi elég is lesz, mert a leves amúgy nagyon laktató volt. És akkor ehhez kiveszem ezt a 2 kicsi májat, rántott máj, és szerintem este fogom megenni ezt kicserélem, mert ez nagyobb. És most nem akar... Ó, na, vissza. Jó, szóval ennyi savanyúság, és jövök vissza. El is készült a mai ebéd, egy kis uborka saláta ment hozzá, spáros, rizs és máj, úgyhogy jövök vissza majd a vacsival.
A gyerekeknek vacsorára csirkeszárnyat sütöttem, amit találtam a fagyasztóba, nekem ez a szardíniai halacska volt, ami ilyen paradicsomos, 2 saját készítésű kis zsömlével és salátával. Szép jó reggelt, sziasztok! A mai reggelim egy ilyen 1/3 saját készítésű kifli, még mindig van egy 2/3 belőle, aztán 2 tojás lesütve, nincs alatta olaj, nem volt alatta olaj, semmi, csak a szalámi kisült, és abba raktam bele. Paradicsom, 2 szelet sajt, egy paradicsom, és nagyjából ennyi. Ezt most megeszem, tea, és aztán nem soká indulok a Lidlbe nagy bevásárolni, mert nagyon üres a hűtőfagyasztó, úgyhogy most jól akarok lakni vásárlás előtt, hogy minél kevesebbet költsek. Sziasztok! Itt a miket ettem mai részében. Ma jókai bableves fogok enni. Most jöttem haza a bevásárlásról, még bőven van mit pakolni, amilyen nem romlandó. Úgyhogy ma egy ilyen kóstolással készülök nektek. 900 forintba került. Hány deci? Ja, 330 g. A videóban el is mondtam, hogy azért választottam ilyet, mert én 1000 éve nem ettem és magamra nem csinálok, mert amúgy meg senki nem eszik. Vagyis hát párom szereti, de 2 főre megint nem fogok, úgyhogy ezt berakjuk a mikróba, tálalom, és a második fogás nyafogás lesz, de hogy nem jó. A második fogásom pedig egy klasszikus fánk lesz, úgyhogy egy ilyen 1000 forintos ebéd lesz ez. Úgyhogy jövök vissza kóstolással. Na, itt is vagyok, még nem fánkozunk, még előbb teszünk leveskét. Nagyon jó illata van. Ebbe meg melegítettem, és akkor átöntjük a tonyérba. És pont van fehér kenyér, vagyis nem fehér kenyér, mert nem is tudom milyen kenyér volt ez. Hogy hívják? Kovácos. Remélem látjátok a leves, nem csak engem. És akkor meg fogjuk kóstolni, de előbb egy screen. Nézzétek meg, milyen gazdag és sűrű a tartalma, úgyhogy aki ezzel nem lakik jól, az magára vessen. Na, hát akkor kóstoljuk is meg ezt a levest, hogy milyen ízű, és akkor eldönthetitek, hogy megveszitek-e vagy sem. De meleg. Nagyon finom. Nekem megmondom őszintén egy picit csótlan, de jó kis sűrű, mirelitrépa, rengeteg hús van benne, tehát azt mondom, hogy nem is gondoltam volna, bab is rengeteg van, még majd csak megáll benne a kanál. Jó kis fehér kenyérre, most valahogy erre vágytam. Jó kis tartalmas, nem találok benne hibát igazából, mert nekem ízlik. Ha most valaki ezt elém raktam volna, és nem mondja meg, hogy a Lidlbe vettem, akkor nem jövök rá, szóval abszolút nincsen semmilyen műíze. Azt elfogyasztom, aztán fogok enni egy fánkot, amit most előttetek szétnyitok, és megmutatom, nézzétek, milyen jól néz ki. Úgyhogy ez jutott mára, jövök vissza az esti vacsiba, a gyerekeknek bolonyai, nekünk pedig majd valamit kitalálok. A gyerekeknek estére Lidl bolonyait sütöttem, amire frissen reszeltem sajtot, nekem pedig egy ilyen isteni finom saláta volt, amiben csirkemell volt, feta, olajbogyó, paradicsom, saláta, hagyma, natúrjoghurt és egy ilyen kis kínai csípős szósz. Volt még rajta olívaolaj és zöld fűszerek is. Szép jó reggelt, sziasztok! Tegnap volt bevásárlás, úgyhogy teli a hűtő. Ma egy szelet kenyeret elfeleztem, vajkrém, parizer, uborka, és még volt egy kis trapista sajt, azt beleraktam, zöld tea. Ha nem főzök, maradt tegnapról az a tepsis bolonyai, az a Lidl-ös, úgyhogy ez lesz ebédre, viszont estére gyrosz fogok készíteni. Nem úgy, ahogy szoktam, hanem egy nagy tálba rakom az egészet, hogy jól megszívja magát szafta, úgyhogy ez a mai program. Sziasztok! A mai ebédem tegnapról maradt még egy jó nagy tepsi bolonyai, ebből szedek ki, és majd jövök vissza a vacsival. Elérkeztünk a délutánhoz, illetve hát már közeleg az este. Igen, én imádok táncolni, főzés közben zenét hallgatok, itt az oldalas fogom bepácolni holnapra, és estére pedig gyrosz fogok készíteni, itt pedig valaminek kerestem a tetejét, hiába rendszereztem a műanyagokat, nem találtam. Gyrosz, látjátok, mindent felvágtam, előkészítettem hozzá házi 1000 szigetöntettel, és most egy tálba fogom halmozni az egész kócerájt, krumpli, mennek rá a zöldségek nagyon kicsire vágva, úgy, ahogy a gyroszosnál szoktuk venni, és itt
itt van ugye a csirkemell, azt hiszem, vagy csirkecombfilé, már nem tudom mi volt, jól be volt fűszerezve egy nappal előtte, és ezt is rárakom a zöldségekre, és az egész öntetet rárakom az egész tálra. Tehát olyan, mintha rendeltünk volna egy nagy girosztálat, és mindenki szed magának, nem mindenki díszíti magának, mindenki szed, így a szósz jól meg fogja szívni a krumpli magát, és rájöttem, hogy ez az, amit az én gyerekeim szeretnek, mikor ázik a szósztól a girosz, megy rá még reszelt sajt, viszont ez nem ízlett a gyerekeknek, ez a Kaiser sajt, és majd le is mérem nektek, hogy 2,8 kg így a kaja, ami soknak tűnik, de ebből 1,1 kg a tál, szóval 1,7 kg giroszt készítettem, és azt gondoltam, hogy na majd biztos napokig esszük, amit itt láttok, azt a gyerekek ették ketten, én is szedtem, a párom is szeret, és igazából hát majdnem elfogyott este, reggelre egy nagyon kicsi tányér maradt, azt Marci megette, én pedig egy ilyen mentett kenyérlángost ettem, egy ilyen madárláttát majonézzel reggelire, és jöhet a másnapi főzés, a tegnap előre bepácolt oldalast fogom megsütni. Sziasztok! Na igen, térjünk vissza az ebédhez, szóval ez karalábé krémleves volt pirítóssal, aztán a második volt oldalas, amihez mit készítettem, mindjárt mondom, ja, krumplit készítettem, krumplipürét, és volt még hozzá uborka. Ugye tegnap girosz volt, amihez 750 g csirke mellett sütöttem, de nem mindent raktam bele, hogy láthatjátok, egy kis tálkában még ott volt, úgyhogy ezekből fogunk készíteni a megmaradt alapanyagokból. Sziasztok! Mi lesz itt most, girosz? Igen, szóval megmaradt alapanyagokat tortillába fogjuk beletölteni, egy kis csirke mellett, egy kis zöldséget, csináltunk egy új öntetet, ráraktam ezt a kínai csípős szószt, és akkor így ettük. Ó, de jó illatok vannak. Hát jó étvágyat kívánok nektek! Köszönjük szépen, úgyhogy fogpiszkálóval megtűzdeltem, hogy könnyebb legyen harapni. Ebben a részben viszonylag sok édes dolgot fogok enni, úgyhogy a reggelim rendhagyó volt, gofri, ez az eperlekvár a Lidlből, és egy pohár tej, és elmaradhatatlan tejszínhab, mert pont volt itthon, úgyhogy 2 ilyen gofrit vágtam be reggelire, így indult a hétvégén. Délelőtt főzés közben elkészítettem a Squid Game-ből ezt a szerencsesütit Marcinak, ugye ez nem ehető, csak ki lehet faragni, mert mindenképpen ki szerette volna próbálni. Ebédre készült tarhonyaleves, maradt még oldalas, amit én rizssel és kompóttal fogyasztottam, majd délután 4:30 körül elmentem a Mekibe, ahol az autós részlegen, tudjátok ahova kihozzák, csak applikáción leadjátok, be se kell menni. Úgy van, hogyha 100 forintot fizetsz, akkor kapsz egy pontot. Na most 10 000 forint után kaptunk 100 pontot, és 400 valahány pont egy hamburger, úgyhogy még elég sokat kell gyűjteni ahhoz, hogy egy ingyen hamburgerünk legyen, mert most megszigorították. Kis Meki az éhes szájaknak. Sziasztok, jó reggelt! Egy kis zöld teával indul a reggel, így 8 órakor. Aztán, ha megittam, kitalálom, hogy mit reggelizek. Ebéd nincs, tegnap elfogyott minden. Tegnap óta ázik nekem tarkabab, úgyhogy ma egy ilyen nagyon egyszerű, gyors, ám de fehérjében gazdag és tápláló, finom, olcsó, egészséges ételt fogok készíteni, úgyhogy majd jövök vissza. Szóval mini kis ilyen finom kenyérbe szendvics, parizel, egy sajt, egy koktélparadicsom elfelezve. Ez így bőven elég, zöld tea, és majd jövök vissza finom ebéddel. Sziasztok! A mai ebéd, ahogy mondtam is nektek, egy nagy fehérje tartalmú ebéd lesz. Sült babot fogok készíteni, ez egy száraz bab, amit előző nap beáztattam, tehát aztán átmostam, és így is olyan nehezen akart megfőni, de itt van. Ezt egy olívaolajjal kikent kínaiba fogom rakni. Eredetileg konzervből írta a recept, nekem nincs itthon, úgyhogy mutatom, hogy hogyan építem fel ezt a tartalmas ebédet. Itt van a megfőtt, leszűrt tarkababunk, megy rá egy mutti paradicsomszósz. Amúgy, ha a konzervből csináljátok és paradicsomos, akkor azzal se kell bajlódni. Közben már jó ideje melegszik a sütő. Na, nyitom is ki. Mehet rá
paradicsomszósz, hogy ezt eloszlatom rajta. Ez amúgy ilyen tipikus angol reggeli is, meg egy kicsit olyan Bud Spencer-es is, szóval igazából hát reggelire nekem ütős lenne, meg vacsira is, de egy ebédre tökéletes lesz. És akkor megy rá olyan, hogy só, bors, metélőhagyma és oregánót ír a recept. Nekem az nincs, csak bazsalikom, ez már össze van keverve, és így jól rá. És mehet rá egy kis hagyma, illetve paradicsom. Kb. 20-25 percig fogom sütni, 195 fokon. Szóval van egy új ledes lámpánk, úgyhogy meleg fény, hideg fényre lehet állítani, de csak azért mondom, hogy most már jobban át lesznek világítva itt az asztalon lévő kaják. Aldiból vette párom, ez most azt hiszem, hogy ilyen hidegfényű. Na de akkor tegnap van még mekiskóla, és nézzük meg ezt a kis sült babot. Oh baby, baby boy, you look so good. Virsli. Yes. Na, elkészült az ebéd, úgyhogy kóstolni fogunk, mert tudom, hogy nagyon szeretitek a kóstolást, és basszus. Ha most lehet egy szilvikém, akkor rohanász. Hát kíváncsi leszek erre a receptre, mert én sokszor befülök az ilyen interneten szuperül kinéző, aztán meg vagy nem lapok jól vele, vagy nem úgy sikerülő receptekkel. És ja, vizes a bab, szuper, egy kicsit így összekeverem, és szedek is belőle, hát a tálban jobban néz ki, mint így. Igen, na de nem baj, megkóstoljuk ezt is, megpróbáljuk, és majd látjuk, hogy milyen. Egy kis zöldet akarok én rászedni, meg egy kis paradicsomot, illetve ilyesmit, kicsit összekavarom így, hogy hát olyan szószosabb legyen, így. Szerintem ennyi elég, még egy kis zöld színt rakok így ide. Csodás a tálalás, nagyon-nagyon tetszik. Ja, lefotóztam, remélem igen. Na hát akkor meg is kóstoljuk ezt a finomságot. Kezdjük a virslivel, mert az talán nem olyan meleg. Amúgy eredetileg azt gondoltam, hogy nem eszek hozzá semmi virslit, de ez egy ilyen pikvirsli roppanós, és ezt úgy igazán megeszem, mert ezt szeretem. Ami még szóba jött volna, az, hogy ráütök egy tojást is. Az is tök jó lett volna. Na, kóstoljuk meg és nézzük meg, hogy milyen, aztán vagy máskor is csinálok, vagy soha többet. Lehet jobb lett volna konzervbabból csinálom, mert az annak talán sűrűbb egy kicsit a szaftja, de nem érzem azt, hogy hátas dobok tőle igazából. Inkább ezt egy ragunak tudnám elképzelni, ha még lenne benne egy kis hús, megmondom őszintén, az hiányzik így belőle, így magában nem egy nagy szám. Na jó van, viszont meg fogom enni és elfogyasztom. Tehát azt mondom nektek, hogy én inkább csinálok egy csilis babot, vagy csinálok egy hagymás babot, vagy egy kolbászos babot, vagy egy babfőzeléket. Valahogy nem az én szájízem ez az egész. Na, jöttem egy kis update-tel, látjátok, hogy nem sokat szedtem belőle, amit mutattam is, azt megettem. Viszont éhes vagyok, nem laktam jól vele, úgyhogy itt délután valamit biztos, hogy fogok enni. Lehet eszek egy habos gofrit, vagy valamit, mert ezzel estéig biztos, hogy nem bírom ki. Úgyhogy részemről ez az étel 5 pontból 0 pontot kap. Na jó, maximum 1-et, többet nem fogom készíteni, mert nekem ez abszolút nem jött be. Ritka pillanatok egyike, banános, nutellás gofri. Tejszínhabbal. Még soha nem ettem ilyet, de most akkor ezt be is vágom, mert éhes vagyok. Estére egy ilyen citromos szardiniát ettem, ebben voltak citromdarabok is, nem sok, de pont elég volt, pirítóssal, paradicsommal és salátával, és nagyon-nagyon finom volt ez a hal. Sziasztok! Zöld tea, jól megfogta a csészét, nincsen benne citromnél, csak cukor, mondjuk lehet az se kéne, mindegy. Ez szokásos kis kenyér, vajkrémmel, parizerrel, ezzel a Kaiser sajttal, ami egyébként annyira nekem nem jött be, paprika és gulyáskrém, nem kapasz, Setika! Sziasztok! Egyszer csináltam már tortilla pizzát, egy lapból, most 2 lapból lesz, megkentem ilyen ketchuppal, ezt úgyse nagyon eszi senki, egy kis szalámi, megy rá, hát most még ez a Kaiser sajt van itthon, aztán mindjárt rárakom a második réteget. Csórikám az amúgy is lyukas, igen, megy rá, és ezt megint feldíszítem. Második réteg is feldíszítődött, úgyhogy megy rá a sajt, és mehet a sütőbe. Szóval elkészült az ebédem, és az biztos, hogy 1000-szer finomabb volt, mint az a babos huncutság.
Elkészült a tortilla pizza, hamis pizza, egy ilyen gyors kis megúszós kaja, amit már kóstoltam régebben, de most 2 labból készítettem, nekem így jobban tetszik. Megsült, 10 perc alatt sütöttem 200 fokon. Szólnátok egy kis kóstoláshoz? Na hát akkor meg is kóstoljuk. Ezt a pizzát így néz ki. Nézzük. Nekem ez most nagyon ízlik, hogy így 2 lappal készült. Kis könnyű, egyszerű, gyorsan megvan, viszonylag olcsó is. Úgyhogy ez jutott már ebédre, este pedig jövök vissza vacsival. Gyerekeknek penne tészta volt, és csirkemellből készítettem pörköltöt. Nekem magamnak most hal helyett egy kiflit elfeleztem, vajkrémmel kentem meg, raktam rá egy csomó zöldséget, sajtot, csirkemell, sonkát, salátát, úgyhogy, ja, meg a csípős szószomat. Szép jó reggelt, sziasztok! A mai reggeli egy kifli megfelezve, benne egy virsli megfelezve, ez a pik roppanós virsli, egy kis zöld, a ketchup, mustár, majonéz, ma zöldséget nem eszek, jövök vissza az ebéddel. Előtt gondoltam, hogy megeszem ezt a protein joghurtot, hát gyerekek, ez mintha fűrészpor lett volna, úgyhogy sajnos ez a kukában végezte. Hogyha pörkölt paradékról van szó, akkor általában nagyon kreatív vagyok, de most annyira kevés ez a kis pörkölt, a tegnapi vacsiból maradt, hogy nem fogom beletölteni kiflibe, nem lesz borsófőzelékhez feltét, nem lesz belőle felturbózva leves, hanem ugye maradt tészta, de viszont nem akarok így enni pörkölt tésztát is nasszon, ezért fogom ezt a kis tésztát, benne hagyom a tegnapi tálba, ráöntöm a pörit. Na igen, ráment a pörkölt, látjátok, nagyon kevés, megy rá tejföl, sajt, és a sütőben össze fogom sütni. Ment rá még volt ez a Kaiser sajt, vagy nem is tudom milyen, olívolaj, és akkor így ahogy van, berakom a sütőbe, és megsütöm. Meg is sült a rakolt pörkült tisztából. Kicsit tovább volt bent, mert fürödtem meg hajat is mostam, ugye megyek szülőértekezletre. Úgyhogy az évszázad eseményére előkészültem. Nyilván nem, de igen. Kellett a hajmosás, de már akkor úgy voltam, hogy akkor egyúttal gyorsan meg is fürdök. Na és akkor nézzük is meg, hogy hogy néz ki ez a rakott tészta. És kóstolunk. Na hát én nem gondolom, hogy ez bármilyen savanyúságot igényelne, úgyhogy én most nem is fogok hozzáenni, és ha nem haragszatok, én ebből a tálból fogom most megkóstolni. De nem tudom, hogy meg fogom enni. Na, vágjunk már egy kis sajtot, egy kis húsit és tésztát. Na nézzük, hogy mit főztünk. Barom jó idő van, 15 fok. Tótlan, a sajt isteni, ahogy rásült. Nagyon-nagyon finom. A tejföl is, ahogy megsült. Így a teteje nagyon ízlik, szerintem az alja is fog. Nem zavaró, hogy nincs benne sok hús, szerintem így is nagyon laktató lesz, úgyhogy jövök majd vissza az esti vacsival, nem tudom, mi lesz. Párom hozott hamburgert estére, én szülőértekezleten voltam, és majd mutatom, hogy igazából nekem nem jutott egy hamburger, mert Vivike ebből is evett, úgyhogy én megettem a maradékot, de nekem bőven elég is volt. Valamiért az összenyomi nem vitte, és szétszakadt az egész kóceráj, úgyhogy hát nem a legszebb, de meleg szendvics. Egyszerűen letapadt a meleg szendvics, így még soha nem jártam, úgyhogy kifolyt a sajt is, és minden is. Sziasztok! Mutatom itt kis képekben, hogy mi lesz a mai ebéd. Egy kicsit extrább lesz, ugyanis vettem ki a fagyasztóból csirke mellett, gondoltam, hogy csirkemell. Aztán kiderült, hogy csirkecombfilé. A kedvenc ételem a rántott csirkecomb, főleg, hogyha filézve van, de mikrofonba is imádom, de nem volt kedvem őszintén pepecselni a panírozással. Úgyhogy arra gondoltam, hogy simán csak lesütöm, de már reggel eszembe jutott, hogy én ehhez valami édes gyümölcsös köretet akarok, úgyhogy így került mellé alma, ami mézzel lett megcsorgatva és megsütve. Úgyhogy a mai ebédem rántott csirkemellfilé helyett sült csirkemellfilé, ez csak sózva van, mellé lesz majd ez a mézes almakarika, és egy olyan kis krumplipüdé egyveleg, mert én ugye vajjal szoktam, illetve margarinnal, vajjal, tejjel, de viszont mamám, ő nem rakott bele se margarint, se vajat, hanem tejfölt, úgyhogy ez most tejföllel és tejjel van kikeverve, úgyhogy már egy picit extrémebb kajám lesz a megúszósokhoz képest. Gyerekeknek kivéve a darált hús, ők estére bolonyait kértek, úgyhogy mindjárt összerakom a kis egyveleget, és kóstolunk. Ha így értékelnem kéne, az elmúlt 2 hétben melyik étel ízlett a legjobban,
akkor ő lenne a nyertes. Tökéletes volt, egyszerű, finom, gyors és nagyon laktató. Nagyon-nagyon-nagyon tetszik a tálalás, nagyon-nagyon szépen sikerült tálalni. Tudjátok, van ez a módszer, amikor így elhúzzátok a krumplipürét, egyszer láttam valamelyik főzős műsorba. Úgyhogy igazán hangulatos kis, elég tartalmas tálat kaptunk. Nagyon-nagyon tetszenek az almák, viszont még nincs dél, úgyhogy a fél órámat azt kivárom, és jövök vissza majd a kóstolással. Megmikróztam az ebédet, és akkor meg fogjuk kóstolni. Gyere kici, gyere ide le. Ő most elvileg követ engem. Hát gyönyörű lett a tálalás. Gyere fentébb egy kicsit. Tudsz fentébb jönni? Nem akarsz csak a tányért mutatni. Na hát akkor kóstoljuk is meg. Választok egy másik módot neki, mert úgy látom, hogy ő most nagyon követni akar engem. Vagyis csak az ételt akarja követni. Hát ezt még gyakorolni kell. Na, felkötöttem a hajamat. Ezen szoktunk nevetni, hogy este eszem a halat, felkötöm a hajam, és akkor már párom látja, hogy belerendülök a dolgokba, nehogy belelógjon. Na nézzük meg a csirkecombfilét. Amúgy nem biztos, hogy megeszem ezt az egészet, csak megkóstoljuk. Isteni finom. Sokszor mondjátok, hogy kevés húst eszek. Ez valóban igaz, viszont sokáig halmazom, hogy nem eszek annyi húst, amennyit kellene, és akkor egyszer aztán meg bekajálok belőle krumplipürét. Mamaféle. Jó, és hát a legjobban az almára vagyok kíváncsi. Ez isteni! Úristen, de jó ez a mézes alma. Na, hát ez az a tipikus étel, amit megint nem szeret senki rajtam kívül, mert így csináltam meg krumplipürét, senkinek nem ízlett. Talán a hús, amit úgy megennének a többiek, de ezt az almás köretet senki nem. Isteni a mai ebédem. Emellé pedig egy kis apentaredit fogyasztok, ilyen kiwi. Úgyhogy jól is eszik. Amit nem mondtam még ezekben a videókban, hogy egy hete tornázok minden délelőtt. Úgyhogy nagyon finom, jövök majd vissza az esti vacsival. Itt már késő délután, este fele van. Pennetésztát főztem a gyerekeknek, csináltam bolonyait, összekevertem, rétegeztem, és ment rá a sajt, és így egybeolvadt, nem sütöttem meg, csak így tálaltam, úgyhogy ők azt tettek, én pedig tonhalat, salátával, csípőszósszal, paradicsommal, pirítóssal, citrommal és a kiwi italkámmal. Jó reggelt, sziasztok! Itt az utolsó napon, január 31 péntek van, most péntekre esett pont az utolsó nap. A reggelim egy császárzsömle, vajkrém, szalámi, sajt, paprika, ketchup, menni kéne boltba, mert igazából egy paprika van itthon, meg 2 kis paradicsom, és fogok is, de nem lesz róla videó, mert csak itt megyek a faluban, veszek egy kis zöldséget, meg húst, mert a hús is nagyon kevés. Zöld tea, és jövök vissza az ebéddel, van még maradék bolonya, de én nem azt fogok enni, azt meghagyom Marcinak, ha hazajön a suliból, mert ma szerintem nem fog enni az ebédet, bár nem tudom. Pénteki megúszós, paradicsomleves, lédölös, és mindjárt hozom a másodikat, ha kész. Mákos tészta vagy grízes tészta, végül a grízes tészta nyert ma. Meg is érkeztem a másodikkal, grízes tészta, eperlekvárral. Mit szólnátok egy kis kóstoláshoz? Úgyse nagyon kóstoltam ilyet mostanában, még maradt a fazékban. Na hát itt is vagyok, akkor kóstoljuk is meg ezt a grízes tésztát, ami nagyon egyszerű, gyors, olcsó, és ma édes dologra vágytam. Hát ez nem csak baraszlekfára jó, hanem eperrel is. Isteni finom lett. Már este ezzel gondolkodtam, hogy de jó lenne egy ilyet enni. A gríz is nagyon finom lett. Én úgy szoktam csinálni, hogy egy pici olajon lepirítom a búzadarát, amíg nem érzitek azt a jó kis pergelt ízt, de vigyázzatok, mert hamar megég. Picit sózom, le is kapcsolom a főzőlapot, és azonnal láttátok, hogy egy ilyen kis pohárból öntöttem rá vizet. Zsupsz rá a tető, várok 3-4 percet, összekavarom,
megszívta magát ugye a vízzel, nem ilyen vizes állagú lett, hanem jó kis párgát. Isteni finom, úgyhogy jövök vissza majd az esti vacsival, nekem pizza napolitana. Gyerekeknek gyrosztál volt, én pedig magamnak hoztam egy nápolyi pizzát, ami ez esetben egy margaréta pizza volt, azaz csak paradicsom szósz volt rajta, mozzarella és bazsalikom, tehát nem volt rajta semmilyen más feltét, és hát ez valami isteni volt, fatüzelésű kemencébe. Nagyon ritkán veszek máshol pizzát, mert megsütöm magamnak, de ez most nagyon jól esett, és az egészet bevágtam, ilyen még soha nem volt, hogy egyszerre megegyek egy pizzát, úgyhogy ezzel zárom ezt a részt, remélem tetszett nektek, próbáltam belerakni sok új dolgot, sok új mencsvárt, és sok kóstolást. Találkozunk egy következő részben, legyen szép napotok, sziasztok!